Sziasztok, én Radika vagyok, és ebben a videóban Among Us-ozni fogok. Tudom, hogy már kiment a divatból, de én nagyon szeretem ezt a játékot, úgyhogy Among Us-ozni fogok. Ezért szeretem. És természetesen az égi pályákban. Mi van? Engedjél fel valamelyikre. Ne, azért. Hát itt csak 3-an vannak. Jézus. Na, el is indult. Mi van? Én vagyok az impostor. És Phantom. És gondolom a Phantom azt tudja, hogy láthatatlan tud lenni. Jézus! Szerintem látszottam. Ó, valaki lő. Nem tudja, hogy itt várok rá. De nem igaz, ez mikor jár le? Te mucs! Gyere ide! Meghalsz! Jézus! Találtak egy hullát. És tudok is írni. Szóval mit írjak? Angolul nem tudok egyáltalán. Én is teszek 2 kérdőjelet. Ha rám mertek szavazni, azért nyertem. Jé! Ui! Victory. Play. Hát ki gondolta volna, hogy én nyerek? Hát nem tudom. Mi van? Ne! Nem indítnám el. Nem akar valaki bejönni? Akárki. Jó, visszajövök akkor, mikor elindított. Na, visszajöttem, mert elindult végre. De ész is elindult kifele. Pirike. Most eznek a kutyának az eszembe, hogy Pirike. Van már kicsi kutya, van már róka. Pirike. Jézus. Na, itt nincs. Merre van feladatom? Jézus. Ezt nem tudom ezt megcsinálni. Ó.
Ó, Istenem! Jézus! Legyen ő. Denis, ajtó. Denis, ajtó! Na, ha veszeked is hallottok a háttérben, akkor az anyám még a pán diszékedik. Hát ilyenkor jött pont eszembe jutni videót semmikor. Haza jönnek a munkából. Na. Nem igaz, ez egy olyan szar. Most meg fogok halni. Ide fog jönni valamelyik, azt megöl. Megcsináltam. Megcsináltam. Most komolyan azon tudnak feszekedni, hogy bementem a WC-re. De ez is bele fog haladszolni a videó, hogy Jézus Krisztus, én nem tudok én rendes videót sem, mert ezek mindig veszekednek. Nincsen. Kivágom. WC. WC. Itt egy hulla, engem nem érdekel. Ja, be kell jelenteni. Most lövöldözök. Szintén olyan bolond vagyok, hogy ne tudjam, hogy be kell jelenteni egy jövőt. Ó, be kellett volna jelentsem. Ne, van. Vesztettem. Jó, kezdjük vissza. Nem. Nem. Jó, megyünk át. Na. Most nem sokan legalább. Te is jöhetnél Minecraft Among Us. Nem neked való. Leütlek, hogy engem így kimenni. Tényleg ingyenes minden ruha. Nem minden. Bla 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 bla, mondom az én, figyelj rá. Csúszom már minden. Denis! Plutty. Tudom használni a venteket. Ja, tényleg, akkor én lettem biztos. Ventakarító, vagy mi? Most meg fog ölni. A tetvas feladat miatt fogok meghalni. Pont az utolsó részén nagyon mérges leszek. Meg ne ölj! Hagyjál! Most... 4, 8, 9, 10. Test completed. Megyek innen le. Nem leszek itt. Engedj, engedj. Ez most meghalt vajon? Nem.
Ez egy csíkos. Itt van ez a szar. Komoly, egy... De ez most pusztuljik meg. Isten. Miért van ennyire nagy hang? Miért hallatszódik ennyire a szobába? Istenem. Volt. Huntingolni, mert megkem a feladataimat. Szépen. Nem, ez itten. Jó kábel kötöget. Plágy. Na itt van már megint csúság. Amúgy önnék. És akkor nevet csinálni, hogy nem tudom, hogy milyen nevet csináltam meg én is. Disznó! Nem tudom megcsinálni neked is legyen. Hát jó, de most megfigyelsz, nem jó lesz másnap majd. Úgy ezt akartam már, hogy idő van, de nehézség van fel a videót. Ne rakjál zenét, mert kopizásos lesz a videó. Ősd le azt a szart. És ezt ilyen tudom, hogy most mondtad, hogy ezt is Istenem. FIFA ból. Ezt megszereztem most nem. Nem tudom, hogy az egy akkor feltöltöm ezt. Most? Ezt is, majd így utána feltöltöm minket, csak akkor nem feltöltöm más jó. Milyen a taktik? Majd meg nekem csinálni, hogy káros videót felvenni. Hogy a francba, nem értek hozzá. Most mondod, hogy te megcsinálni. Nem mondom, hogy meg tudom csinálni. Igen, oda ezt nem tudom megcsinálni. Egy már megszél. Nem fogom megpróbálni, nem lehet. Utána nézem, nem nehéz. De nincs egy mondjuk fel idegeskedni. 2% a töltés. Jézus. Várj, Mit tudom, ezt is csinálni. Jó, oda kell menni. Le. meg akarom nézni a régi. Jézus. Szerintem itt befejezem ezt a videót, mert ez kezdődni, úgyhogy sziasztok!